Sziasztok, én Kori vagyok! Sziasztok, én David vagyok, és itt Dabás Pita GTA 5 a barmai. Így is van. Ismét visszatértünk újabb érdekes kombinációkkal, mint például most is kettő gomb lesz a lehetőség. Az egyiken U-turn és full acceleration. Nagyon így szépen van. Köszönöm a tippet, amit valaki adott. Tehát erre. Magyarul vissza fog minket fordítani. Nagyon. És nyilgázzal ki a világűrig, azért is vettük fel ezt a ruhát. Pontosan. A másik meg sokkal inkább... Nem tudom, melyik a rossz. Nem tudom, de a másik pedig, hogy megjelenik előttünk egy üdítőautomata. Igen, aminek neki megyünk. Bouncy, 2 másodpercig, pont, hogy elpattanjál. Igen. De azért, hogy annyira ne legyen szívás, egy V-kör rén utána beindul, hogy találja magadnak új kocsit, vagy azoknak is neki ütközz, és azokkal is elrepülj. Igen. Na de, ki kezd, de kőpapírolló. Aha. Pedig én már rajta vagyok. De már kommentbe írták, hogy mindig én nyerek. Tehát nem volt olyan, hogy te nyertél volna. Tehát ez már hagyomány lesz. Én már tudtam, hogy nem szabad papírt mutatnom. Az ollóig még fejlődnöm kell. Na, kezdek akkor. Jó, hát akkor nézzük a kezdőautódat. Hát szóljon. A Polis motorral kivegyük a világűrbe, tökéletes lesz. Mehet az a körözés, főcsapom én is a szirényát. Azért egy 4 csillag legyen, ha már te is rendőr vagy, valami érted, történjen. Jó. Már most felkészülsz a kilövésre igazából. Szerintem nem állítottuk be a halhatatlanságot. Szerintem nem panaszkodhatsz, azért kaptál egy jó kis autót a motor gyerünk helyett. Na akkor egy most kis indulunk. LSD. Nagyon jó. Úgy került ki persze. Ó, jajaj. Ú, dehogy majd az LSD miatt került ki a izét. Az üdítő automatát, az lenne a legrosszabb. Az nem magától került ki a rendőrt. Ó, de most olyan jó gyors autód van. Az mi volt? Mi? Hányszor robbanok? Egy pár tank. Hát, én is kellettem ide. Hát nem. Ó, add majd. Oda lett a jó autónak. De most válj! Milyen sokáig ültél azt benne. Azt a motort add már ide, testvér. Szerintem. Hát de mi? De a detonate current vehicle az nagyon jó. Ó, oh, nice. Adj kicsit veszélyes a környék. David. Ja, már adom is, persze. Köszépen. Nagyon ott is jó. Van a legjobb autó világon. Most mondd meg. Mennyi nem? Ezeket a tankokat. Nem akarod még egyszer megnézni? Nem. Nem? Nem. Kár. Az a baj, hogy egyik se olyan jó szivatás. Pont. Ó, mi az a force field? Ó, nagyon nice. Szevasztok. Most úgy mész, annyira nagyon mész. Igen. Na, de golyókat miért nem force fieldelem? Milyen kár lenne, ha visszafordulnál? Jó. Hogy te, Nem volt olyan, mint amire annyira nem volt durva, mert az volt a szerencsét, hogy megfogott az oszlop, plusz ugye lassú autó volt. Ja, igen. Ennek a full acceleration nem... Hát, csak az autóhoz képest full acceleration. Ja. Miért ebbe szálltam be? Adj már egy a legjobb autót találtad, igen, meg tényleg. Jesszus, mi ez? Ez valami Porsche. Oh, hogy... Most feltette a kezét. Hát nem fékeztem. Jó, mert fölrakt és akkor nem... Oh, azért csak kijönnék innen felé. A másik irányba. Ajjaj, hát ezek az autónak oda. Ez tenger járó lett. Ebből az lett. Aha, jó is lesz. Aha, jó lesz. Csak mi a Holdon jársz? Hát körülbelül. Mi vész ilyen lassan? Jó van, na. Most megengedem, hogy kiérjél az útra. Ugye? Persze. Persze, annyit. Hát annyit. Olyan erős az autó, hogy széttört a gumi. Nyomja neki! Mit az állat? Hát ahogy megnyomok, kiszállok az autóból. És kilövés! Oh. Hát ez egy kicsit nagyon kilőtt. Hát de eddig működött. Még akkor nem mentünk ilyen gyorsan. Igen, annyira hát gyorsan, próbáltam. Mert az autó az eltűnt. Itt az új autó. Ó, ja igen, mert V-körre én. Kaptál V-körre. Indulj már! Jajajajajaj! Meteorrain is kaptál! Csóri! Tesó, nem láttad, hogy van előtted egy meteor? Na. Hát... Még át is vész rajta csorón. Mekkora volt az a meteor? Ne arra! Ne! Meddig van ez? Nem ja, 5 másodpercig, ó! 5? Nem 2? Az a másik. Egy kis slalomozás.
Pedig milyen jó lett volna a felugratok. Hát, jaj! Úúúú, de már! Pedig mentél. Igen, valószoltál volna róla. Jaj! Az micsoda! Van mi! Adott az élet egy... egy új autót. Csak hogy lásd lassítva. És készen vagyok. Ne, arra menjél. Jó, hogy ne, az nem rombolt a kerítés. Jó, és már vége. Hol van itt az autó? Adj már egyet akkor. Jó. Kár volt. Gyalog előrébb lennél. Hát lehet. Mennyivel szebb a kiosz mod, amikor már nincsen több effektem. Elkezdtük értékelni a csak kiosz modot. Igen. Persze, kerüld meg a háztömböt. Ó, mi hova kell menni? Azt mondjuk én sem tudom, vagy... Hát csak így kijelölt, hát... Ja, ó, oké, és meg vagyunk 6-10 nagyjából. Jaj, de igen. Kicsit később állítottam le. Na jó, nézzük, milyen autóval kezdek én. Mi kezdő autó, mind a kettőnknek nagyon adja. Úgy néz ki, menjetek már innen. Mit csinálsz? Kire szedjél? Beállunk királyba, szolidan. Jöhetnek vissza. Már éppen indultak volna, azt hitték vége a műszaknak, de nem. Hála az égnek. Invisible vehicle. Jó sokat látok. Gyorsan kijelöljük a célpontot. Nem baj, a ruhabolt oda is jó. Találsz. Persze. Az egy autó. Anélkül is oda találtam volna. Akkor itt megküldjük a patka mellett. Mi a szar? Egy ragdoll. Szerintem arra elment az autóm, ott látok egy ilyen féknyomot. Mondjuk ennek két kipu fogója van. Aha, akkor az biztos, akkor hogy jó. Ez lesz az. Nem rossz, de... Ó, basszus. A francba. Nem baj, megy az é. Persze. Basszus, nem merek gyorsan menni, mert le fogod spamnolni, ez szar. Ugye, mehetsz lassan is. Mi lenne, hogyha így mennék végig, és lehet, akkor mi lesz? Jaj, ne arra vidd már! Nagyon jó! Egy kis lendület. Wow! Na, megint oda. De még mindig megy. Megy. Kicsit húzza. Ó, kösz Feri! Nagyon szívesen. Nem is tudtad, milyen autót adsz nekem? Mi ez, egy két éltű csónak, vagy mi ez? Hogy férdő? Nem tudom. Én sem férdeig bele, pedig nem vagyok túl vaskos. Ez mi? Ja, ez a, visszük magunkkal a mindent. Gyertek, srácok, gyertek! Szerezd meg hát mind. Na, ez nem volt túl jó ötlet. Vagy föl fogsz rotni. Igen. Nem baj, addig még megyünk, ameddig tudunk. Jó. Biztos? Állj meg, csak kettőt használtam, Dávid. Még van három. Kiszáll. Na. Ő nem borul föl, ő nem esik el, még ilyen körülmények között se. Jó, kérek egy új nem, új autót. Badam új autót! Az igen. Hát itt inkább be se nyomok semmit. De hogy megindult? Na, szépen megyünk simán. Na. Ebben most nem tud elnyomni a full acceleration-t annyira, mert ez lassú lesz. Nem is akarom. Nyugi majd, amikor a vízbe kötsz ki, majd akkor lesz. Már. Lehet, hogy kapsz egy olyat majd. Miért? Hát, azt mondja, meglátjuk. Átférünk, semmi baj. Szerintem eddig jó vagyok. A rendőrök bevetnek egy... italautomatát blokádnak. Nagyon jó, pont bele... Az lesz az. De miért nem repültél el? Jobb blokkád az italautomata, mint bármi más. Azaz, már füstöl. Nagyon jó. Nem tud menni. Nice. Hogy nem az is kérhettem volna jobban. Várjál, van egy törnyő? Kell lennie. Gyorsan! Egy asztronautánál csak kell lennie egy törnyőnek. Esetleg ott nem tudom. Pár ezer méteren valami balonul sül el. Nem lényeg. Nem úgy volt, hogy nem lehet repülni. Vagy ez most minek számít? Ez ejtőernyő. Hát végül. Csak ér az ejtőernyő, nem? Menjetek már innen, nem, srácok! Mert... Horrohagyjatok meg! Itt még nem ejtőernyőztünk összesen. Ezeket te küldted, Feri. Ez mi? De jó. Júj, de jó sokáig tart. Hogy mentek, Dávid? Látod, hogy a nap lemente fele? Hogy mi ez? mi az a póz ez a... Hát ő sem bírja ezt az ilyen... Nemzetközileg elfogadott astronauta póz. Hát... Milyen gyorsan mennek azok? Hát mi van azok? Fél, legrosszabb esetben a map széle megfog. Na, egy pár méterre visszább dobott. Örülj neki. Na, akkor szerintem... Jó, jobb, hát ha... nagyjából nem tölti be a textúrákat, csak mondom. Igen. Szerintem kérj egy hajót, nyomogasd addig. Nincs fogadni. Azt menj ki. Az milyen már? Jó, hát figyelj. Én nem akarom megvárni, amíg kihúszol.
hány autóm van? 1, 2, 3. Na, jó. De mindjárt lesz spavnónak rendőrhajók. Ne aggódjál. Haló? Hol a vízi rendőrség? De ezek, amikor le kell őket rázni és hajóba menekülsz, akkor négy irányból spavnolnak be, érted? De már várnak ott autókkal a parton, milyen kedvesek. Gondolnak rám is. Hát, alig 2 perc, mire kiúszok, ez nem sok. Hát, ez igazán hiányzott. Komolyan. Eddig nem tudtam úszni normálisan, most már tudok. Léci, üss el, te is. Annyit látsz a jazzkidről, hogy egy astronauta úszik a vízbe felét, azért ez elég na parad. Dávid, nem sokáig lesznek itt autók. A Sonic Gravity Sphere. Hát jó. De majdnem kiúsztam. Majdnem. Go tovább, nem na. Tudjuk pontosan mennyi időm van, mert kicsit későn indítottuk a stopper, de... Elvileg 1 percet van. Nagyjából igen, szóval nem fűzök túl sok reményt hozzá, de... Nice. Itt már képzik a következő asztronautákat a... igen, amúgy. A pörgetéssel, a G-erőket. Jézusom! Aha. Az... Hát, Dávid, egyre rosszabb. Szerencsére nem támad. Még neked van elnyomni valód, nem? Igen, van. Ó, basszus! Még 2 van! Jézusom! Hoppá! Nagyon jó, vissza a víz felé! Van ott egy pont ugyanolyan motor. Igen. Bounce-olsz azzal? Azt hiszem, bounce-olok. Akkor nézzük meg. Direkt nem fékeztem! Előtte nem szokás megkérdezni, mielőtt megszivatod a másikat. Jó, de... Jézusom! Azt hittem, hogy pont ezért hiszed azt. Mindegy. Persze. Nyilván. Hát, ha azt nézzük, hogy elvileg 1 perc lett volna odaérni, akkor már no way. Ez balajár, de... Hát igen. Ez ennyit tudok hozzáfűzni. Hát igen. Akkor egy pont neked, Peri. Nice. A következő körre hoztunk egy töszlát, most már otthon érzi magát a kis űrutazónk. Érdekes kis kör lesz, hiszen az autopilot, az önvezető funkció fog minket vinni a cél felé. F11-el én majd spammelem az autopilotot, hogy folyamatosan menjen, és hogyha az F10-zel én kérek egy másik autóba átülést, akárhányszor csak szeretném, autóhoz fog átrakni, akkor újra el tudom majd indítani az F11-jel. Kodi pedig az F9-el egy pár stuntot elém tud rakni, egészen aha, pontosan 5-et, hogyha éppen olyan kedve van, szóval ez még dukáljon mondjuk egy 2 hát csillag. 2 csillag, az jó lesz. Az jó lesz. Aztán meglátjuk, hogy érzi magát az autopilot kioszmodos környezetben. És mehetünk, ott az autopilot. Nice. Hát ez nagyon jó. Erre valószínűleg fel van készülve az autopilot. Igen. Jó, csak nyomja neki, csak nyomja neki, uram. Ilyen gyors volt a Beyblade. Lehet, hogy bennmaradt az idő, amit még annó beállítottunk neki, hogy rövid legyen a Beyblades. Na? Na mindegy, ja, hát akkor most szerencsém volt ezzel. Egy kis fennakadás, de... Az lehet, hogy nem tetszett neki. Az a lehet, hogy lesz probléma, na? Na, hogy parkolsz ki, nem? Hát, én erre a parkolás funkcióra nem bíznám az autót, egészen jó kijött végül is. Hát arra nincsen felkészülve, hogy behúzzák a kormányt elénk, mondjuk... Hát arra... Úristen! Mindenki fel van robbanva. Mit csinál? Picit benéztél ezt a kanyart szerintem. Igen. Kicsit gyorsabban jött, de most már azért menekül, már fél a zsarúttól. Na most, miért arra megy? Nem tudom. Ő tudott egy jobb útvonalat biztos. Persze, hát gondolkodik, Feri, gondolkodik. Hát amúgy igen. De amúgy egészen jól megy. Ennél egy erősebb út. Na ne. Na? És úgy szoborul, mintha így akarta volna. Ajaj, ez az nagyon jó egyenes úton megy, nem lesz itt baj az ugratásokkal. Ugye? Megfogta. És itt kiment a segge. Azért jó lenne nem levinni a harkoló autókat. Letört már izé a szenzor, ami az oldalán. Hát az mondjuk nem csodálkozni. Meg igen, az eleje is. Szerintem akkor... előre fullvak. Igen. Innentől kezdve. Már csak úgy tippel, hogy mi van. Aha, hát ez jó tipp volt. Az nagyon jó tipp volt. Close, akkor be... Na ez a close. Na, az baj. Az baj, ez ha baj. Ez a closest vehicle. Na, egyre jobb. Majd mindjárt jön valaki, és akkor... Valaki jöjjön már, de még van random autóm, szóval van. Akkor szeretném. Nice. Indulhatunk. Egy kis kiparkolás, meg ilyenek. Jó lesz, mennyi... akkor majd most ugratni. El fog esni. Nem, csak nem esik el. Húzzad a szarvát, vagyis nyomjad a gombját. Mint az állat. Aha. Na?
Aha. Megindult. Hopp be oda izébe, alagútba. És meg is tovább. Újra is tervezte az útvonalat. Őt ez nem tudja kizökkenteni, légy nássel. És megint újra olyan tervezés. Mondom, tud valami jó útvonalat. De amúgy hoppá! Tényleg valami a szar. Figyelj, figyelj Lalikám, csak tartsad vízszínbe. Hogy állod? Egyelőre nem tudja kitalálni, mi történik. Nem, főleg a háztetőre esel majd. De nem. Nem. Hú, Marika megint. Figyelj, visszaütünk. Na, folyik valami a motorból. Egy pillanat. Mint a tenger. Jaj, nyomjad, nyomjad, nyomjad. Na, igen. Milyen light on the side. Ő elintéz. Gyerünk, menjél, menjél, menjél. Hát de nem megy magától a gyalog. Gyalog nem megy. Ó, nem. Ez így nem jó. Ó, na. Az jó. Oké, mehetünk. Figyelj. Két perc. Nem, mert megint későn intottam el az időt, az a baj. Semmi gond. Na várjál. Majd. Akartam mondani, hogy majd az autó kell nekem, de miért áll? Nem tudom. Várjál, mindjárt újra beröffentjük. Jézusom, de ő... Hozzátapadt a földhöz? Hát amúgy az lehet. Jó, szeretnék egy új autót. Ez jó nem, autó. Nem hajót, mondjuk az van itt annyi víz. Azok mi volt mellett, Dávid, az jobban tetszik. Melyik? Azon. Úristen. Erre megpróbálok rá még egyet újraindítani. Az LSD volt a baj. Az autopilot okos. Hát, hogy nézem, most is maradt benne egy kicsi. Hát, azért nem jött ki minden ennyi idő alatt. Jó, gyors leszel, de... Azért a lábát, hogy nem tartja biztos, hogy biztos. Ó, ráthúz a kormányt! Azt mondjuk... hogy kikerült-e? Korrigálta. Most hova raktuk azt a jelölt, hát, bakker? Én nem, meg se néztük, csak lerak. Most mi? Hát beállt a piroshoz. De azért nyomja a dudát! Nem kerülnék ki ez a hülye. Jó, figyelj, vegye fel a jelölőt, és akkor jók vagyunk. Az nagyszerű, de persze lője agyon mindenkit. Hova szaladsz? Felvette! Jó, felvette, sír! Mondom én, ez néha megy azért gyalog is, tehát... De hogy... hova? Nem tudom. Mert most csak úgy szaladt, már rég felvette a jelölőt. Ja. Figyelj, legyen egy 4,5 perc, én azt mondom, megint nem tudjuk az időt. Ó, tippeljünk! Jó, biztos ez... jó lesz. És vehet, nagyon jó, megy az idő! És akkor... most igen. Akkor te nyomod az F11-et, ugye? Vagy... Szállj már! Hát de jó van már! Na! Gyerünk! Beszáll... Ő lőni akar. Ő nem akar menni. Kiszáll magától? Igen. Na most jön meg. Jó szar! Hát de ne lőj! Nagyon agresszívba van! Hát az! Ja mert... Nem az én mellé van fúrva? Lehet, vagy lehet. Adjak egy autót. Hát, beszállok mindjárt van. Jó. Oké, akkor menni fog. Nagyon jó, te használtad az összes ugratót? Nem. Amúgy. Egy na, hármat, azért, kettőt használtam. Azért éreztem, hogy ilyen érzetem volt egyébként, de én nem panaszkodok igazából. De te már egyet elnyomtál most, nem? Most nem te nyomtad? De. Ja, jó. Nagyon szépen kisíven a jobbost. Ahogy az kell. Figyelj, nincs előttünk senki, csak mögöttünk. Nem jó. Nagyon. Ó, hogy na. Nem mindegyik fő van borúva. Kérsz egyet? Várjál, jön mindjárt az ott. Nézd. Gondolod? Persze. Aha. Ideérés. És anyád. Hát ez sokkal messzebb. Adj egy autót. Jó, igyekszek. Ott is van. Gyerünk, menjél mert már. Cinematikba láthatjuk. Na, tudod mi dukál egy cinematikhoz? Egy nagyszerű ugratás. Wow! Micsoda ugratás. Hát ebből nem lett túl sok. Hát hoppá! Még egy. És ez is kiadja neki, hoppá, pedig közben én az hackelnék, nem tudom, gondolom entert. Meg tudsz nyilakkal váltani, hogyha túl lassú lenne esetleg. Nem. Na most kezdheted előről. Az baj. Hát ez az. Közben elvileg... Mit csinálom úgy? Mehetne, én benyomok neki egy autópályázat, csak hogy érez a törődést. Jó, az jó lesz, jó. Valamit csinál. Szerintem a plusz után be át tudsz ülni. Az igaz? Nem egy rossz dolog. Hát, nem indul. Mi nem indul? Nem tudom. Ja, mert hagyd lejárni. Ja. Most itt akkor visszaülök. Most már nem tudsz. Most azon mibe ülsz? Mi? Nem tudom. Ó, de fölakadt ezen erre a szarra. Az meg nem megy. Egy autót. Jöhet. Na most szét van törve. Csak egy kicsit. Na, most már igazán. Most baszal. Már igazán. Menjél már, pöcsömöccse! Előtte van egy motorászatő, most azért mégsem mehet át rajta. Hát és nem írták bele az éjjébe? Nem, hát...
motorlászok ők nem készítették föl. Na, most talált egy másik utat. Hát, öcsém, persze. Ez egy jó út. Beleülünk a szultánba. Na. Nem? Kári fel fog robbanni. Pedig most lehetne miből válogatni, Feri. Már nem. Van baj. Mondanám, hogy adok egy autót, csak kicsit nagy a káosz. Mennyinél járunk? Húha. Hát, mondjuk az, hogy lejárt. Még egy autó is rád esik. Té, adok egyet. Jó. Most. Húha. Na, jó, oké. Na, gyerünk. Ilyen, elektromos, tökéletes. Hadd szóljon. Mehetsz. Csak, hogy meginduljál azért valahogy. Nem, ez kanyarba kell. Hoppá, még a rendőr is rád ver egyet. Nem tudjuk, mennyi volt az időm, figyelj. Hát 4-10-et írtam be, már 4-44 tartunk, úgyhogy... Ki tudja. Nagyon, nagyon pengék most ezek a rendőrök, én azt látom. És csak kettes körözés. Aha. Még na, jobban megadjuk a módját. Most fogyott el. Akkor nyugodtam. Ezzel még akár be is érhetsz. Egészen beérni be fogok, csak nem időbe. Hát szerintem ezt hagyjuk, mert... Hagyjuk? Hát biztos, jó, hogy túlmentünk. Valószínűleg már lejárt az időm, akkor egy-egy. Ugyebár hát van itt egy ilyen félig kész metrójárat, ahol Franklinék meglógnak a nagy rablás után. És ez ugye egy eléggé hosszú, de egyenes szakasz, de még sose voltunk. Már annyira eljön voltunk a mapon, de itt még soha. És még nem. Ezen kell most végigmennünk, miközben megy a kéosz, a rendőröket csak úgy behagytuk egy csillagra, mert oda elméletek nem jönnek le, de azért elvileg fura lenne, hát, ha nem lennének jönnek itt, érted? Ja. Szóval akkor most te kezdesz, és az egyik szivatás az a vikiisták, amikor beszorul a gázpedál, és nem tudsz fékezni, a másik pedig a rámpa, ezekből van így öt, nézzük mi a kezdőautód. Ha pont egy... Pont ezzel férnél oda be igazán. Kicsi! Így van, viszont oda benne nem lesz majd forgalom, szóval az a három random autót hát azért érdemes hát jól kihasználni. Már nem, mint hogy rajtad múlna. Na, nézzük! Mehetsz! Nézzük, mi lesz oda lehet. Utána ugrott a rendőr. Végig az utolsó lehelletével. Aha. Ja. Az nagyon jó. Figyelj! Aha. Hopp, vannak itt. Basszus, azt hogy nyomtam. Nem is akartam nyomni semmit egyébként. Nem akartam nyomni semmit. Húha, ilyen szűkös. Aha, hoppá, vigyázz a plafonnal. Na, ez marha jó. Akartam kérni, hogy... Ha nem lenne elég sötét, akkor legyen még sötétebb. Hopp, az autópilotben maradt. Shit. Várjál, kizedem. Húha. Húha. Hát az ott nem megy át. Hát az ott nem. Hát akkor adj már egy autót. Jó, még figyelj, ő is van, kettő, easy. Ó, nagyon jó. A legjobb autó, amit kaphattál volna. Hopp, a plafonon ott mi van? Hogy megbuciszta? Ó, de jó, hogy csúszik, mondjuk ez... Aha. Hoppá, hoppá. Hoppá, hoppá. Várjál, most itt merre? Jobbra. Arra? De nem jó akar beleült. Lenni, mert... Ú, de jó beleült. De nagyobb nem volt amúgy. Pont ez az autó a legjobb ide. Még rá is van írva, hogy big. Hát ez nagyon jó. Hát. Hát Kapsz. Eltűnt komolyan. Kapsz egy... Ó. A legkisebb autókat kapott Feri. Hát jó, hogy nem egy Boeinget, hallod? Öcsém. Az még megy. Hát még. Hát még. Várja, kap egy fixet. Nem volt benne a terve, hogy jó. Kigyulladjon. Nagyon jó. Ne fékezgessé, ne fékezgessé. Nagyon jó. Nyomjad neki, az a lényeg. Nagyon jó. Ne vedd le a gázról a lábodat. Nem. Igen, arra ki kell menni. Húha. Ez nem én voltam. Tényleg. Ez azért raktam le ide, hogy föl tudja. Hát amúgy nem tudtam volna feljönni. De konkrétan. Nekem már csak egy darab van szerintem. Arra egyenesed. Na itt. Hopp, a lámpák. Abba reménykedtem, meg fognak. Én voltam. Azt hittem meg fognak fogni. Aha. Spinning pads, az most egy annyira nem érint, csak csűrjed neki. Az igen. Na, itt lehet kirakni ívre. Insane Gravity! Jújjúj! Persze! Aha! Most hoppá! Csinálunk itt egy... Jaj! Jézusom! Na, megérte. Ugye, rohadj meg. Megérte. Nem. Ott a drill. Ott bedarálna. Aha. Az kéne. Na, várja, merre? Nem emlékszem, hogy milyen hosszú. Én se. De... Ó, hát ez miért kotlott le? Mint ha már lassan itt lenne a vége. Ó, igen. Kell, de itt még fel kell menni. Itt kellett lejönni motorral.
küldi be? Nem, ott egy kicsit más az útvonal, azt hiszem. Ó, ja, oh, igen, itt már vannak rendőrök. És ideig jönnek rendőrök, és megvagy. 351. Na, mivel indulok? Ó, a mini! Ja, ez el fog férni le. Mini. Hát, ez nagyon jó. Minimál damage. Mini, minimál damage-sel. Ó, opa, neked így könnyebb. Na, várjál, induljak én is inkább a más királyból, nem? Hát, ja. Szóval... Jaj, ma mehetünk is, én azt mondom. Szerintem az, aki leesett itt az elején. Konkrétan ő azóta itt áll, és nem érti, hogy hova tűntünk. Hát jó, hogy mondtad, hogy first personban lenne a legjobb. Na, hát ugye. Az így most tényleg nagyon jó. Hopp. Jaj, na, miért ugye, nem? Nyomjad a wiki-sztákot nyugodtan. Mit nyomtam? F9-es F10. Ja, megint rosszat nyomtam. Nyugi, most elmerontottad el. Hoppá! Úristen! Minek mentem neki? Mármint a plafonon kívül. Jön, leszpónolt egy izét, egy óriás kereket, nem annak... Egy óriás kereket? Nem azt raktál le, hogy ezt annak mondtél neki? Én nem tudom, de én te látok óriás kereket. Így csak nyomom neki. Nehogy beszoruljon. Hoppá, ez nem én. Na. Na most merre kell menni? Nem tudom, azt hiszem erre. Jó. És a dupla véd, beszorult Dávid! Figyelj, végül is, annyira oh, nem nagy a baj! Eddig is tökig nyomtam. Az igaz, mondjuk. Ajaj. Hát ezt mondjuk annyira nem kellett trámpa, volna. Jó. Fogd meg! Nagyon jó, Feri, azaz! Még én is jobom neki! Jó. Oh shit! Egyszerre kettőt elnyomtam. Gyorsulj! Nagyon jó! 74, ezt tartsd itt a kanyarba is! Ah, tartom! Csak adagolni gyerünk, kell neki, gyerünk. Normálisan, és akkor nem lesz neki, baj. Persze. Kirakjuk ívre! Nagyon azt... Hadd szóljon! Ó, azt hittem oda belsel! Én is, hála az égnek, hogy nem. Na, ki ül mellettem? Ki? Franklin! Te mit csinálsz itt? Mondd már nekem! Bász ki innen! Hát én nincsen... elnyomtam mindenemet, Dávid! Most nincsen meló, már is! Aha! És mi van két perc? Nem is történt semmi, Feri! Hát nem! Amúgy nem! Nem is értem, ez a mini for the win. Ó, oh, basszus. Erre még nem emlékeztem. Hát jó, még nekem kamionokat adott be, tehát érted? Igen. Az a baj. Az úgy erősen nehezebb. Itt egy jobbos, figyelj, még kaphatom a... Igen, te legalább most meg tudod az útvonalat. Az effektet. Hát annyiba könnyebb. Nagyjából. Az true. Na, megint annyit, te szeret téged. Hát, nagyon. Az... Erős win. Azt kell, hogy mondjam. Hát figyelj, érdekes körvód, de... Megnéztük nem a metróalagozat is, na. Na jó, azt szerintem szegény asztronautánk előbb menne az űrbe, mint ide még egyszer. Nagyon szépen köszönjük a figyelmet, srácok, reméljük, hogy tetszett a rész, hogyha így volt, akkor dobjatok rá egy lájkot. És iratkozzatok fel! Vagy csatlakozzatok a csapatba, sziasztok!